こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Running down the street, got a heart full of blood, pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. Muddy GDMs, we take over the spot. Nézzünk vissza, mi volt az előző részekben? 私はシュウです。このランチアデルタのオーナーになります。これからどんなスペックがあるのか見ていきましょう。Shu barátunk, akit majd megismerhettek a műsorban a mai nap folyamán, ezt a csodálatos Lancia Deltát most tudta rendelkezésünkre bocsájtani, ez pedig nem más, mint egy Evoluzione Due, alias Evo 2-es. And for the engine spec, the computer is changed by the importer of this car, and Fitch making this car like a special version. Okay, I told to the camera in Hungarian there is a 215 horsepower, but it's not true. This one is a 230 because of the ECU tune. But it's because of the GDM spec, or it has something of tuning? Actually, the normal JDM spec has the same specs, but this one is an importer tuned version. Okay. That is why it's rise the horsepower a bit. Elképesztően nagy az élmény, és amit mondtam neki is, a legnagyobb élmény az, hogy nem csörög, nem zörög, marha jó a futóműve, szóval, hogy nem érzem 30 éves autónak. Szeretnék én valaha ilyet tulajdonolni, meg mondjuk lehet, hogy szerettem volna 28 évesen ilyet tulajdonolni. Úgyhogy baromi szerencsések a srácok, akik ezt megtehetik itt. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket Daikokuról egy vasárnap reggel, amikor itt Cars & Café van, és azért kell egy picit hátrébb vonulnunk Somával, mert Viktort nehogy elüssék, mert azért Viktor egyre értékesebb tárgy annál számunkra. Szóval egy pár információ egyébként a vasárnap reggelről. Ugye arról nagyon sokszor esett már szó az elmúlt hetekben, hogy a vezetett túrák és a külföldiek miatt van a legnagyobb probléma itt Daikokun. Túl sok ember van, ezért kell sokszor leállítani. Igazániból a népszerűség, amit az internet okozott neki, előbb-utóbb a halálát is azt fogja okozni, de szerencsére... Mindennek sajnos. Mint egyébként mindennek. De szerencsére vannak olyan időszakok, amikor nem a vezetett túrák külföldi gaijinjaival lehet találkozni, hanem a helyiekkel. Ez pedig például a vasárnap reggel, amikor reggel 6-tól itt összegyűlnek mindenféle kategóriájú autóval, ilyenkor egyébként eléggé tömeg van, de úgy van tömeg, hogy nagyon sok autó, de csak a tulajokkal, és próbálgatják meg, nézik egymás autóját, így jutottunk mi is ide. Ilyenkor gyakorlatilag csak azok a gaijinok tudnak kijönni, akik bérelt autóval vannak. Egyébként vicces, hogy már találkoztunk egy 4 fős magyar brigáddal is, akik mára ezért béreltek egy autót, aztán innen mennek Fujit nézni. Ez volt a bevezetés. Viszont ami miatt nekünk a mai nap nagyon értékes és nagyon izgalmas az az, hogy mindenképpen szeretünk volna igazi bosszozogú építést tesztelni, ez ma sikerülni fog, de mielőtt nekilátnánk és kiveséznénk ezt a kocsit, előtte egy picit elevenítsük föl, hogy mit is kell tudni a Bosozokuról, mert bár tavaly volt egy adásunk róla, és aki nem látta, azt tessék visszanézni a jó kis jakuzás adásunkat, igen, a rendőrségi, adás. Igen, rendőrségi igazoltatással.
De első körben egy picit beszélgessünk arról, Soma, hogy mit kell tudni magáról a Bosozoku kultúráról. Menjünk vissza az időben a II. Világháború végéhez. Mesélj! Így van. Szóval ugye a II. Világháború után ott azért tudni kell, hogy igen, fiatalkák voltak a visszatérő katonák, és hát igazából ugye a háború során elszenvedett traumákat nem nagyon tudták földolgozni, azért tegyük hozzá, hogy ez nem csak Japánban volt probléma, hanem mindenhol máshol is. Viszont ezt a frusztrációt a japán ifjak próbálták valami önkifejezési forma, vagy önkifejezési formában kamatoztatni, és megalakultak ezek az úgynevezett tokkofoku motoros bandák. Ugye innen indult el a Bosozoku. Itt ugye az 50-es években vagyunk, 50-es, 60-as éveknél van ez az éra a Bosozokunak. Ugye alapvetően ezek elképesztő hangos, extrán eltúlzottan megtuningolt motorok, borzasztó magas faridomok, felfelálló, kipufogó, rikítószínek, sokszor neon, és ugye ehhez egy öltözködési stílus is társult, általában csizma, sokszor gumicsizma, ugye ilyet láttunk is, ez a bilisisak, pilóta szemüveg, mármint ez a nagy, hát nem tudom, hogy nevezik ezt, amiben nem fázik a szemed a repülőgépen. Szerintem azt hazahozták a vadászgépből. Annak. Lehetséges, igen, szóval, hogy innen indult ez az egész dolog, és hát azért ugye ezeket tehát onnan inspirálódtak, hogy ugye nyilván látták, akkor már voltak magazinok, meg mindenféle médium, amiben lehetett látni ugye az amcsi motoros kultúrát, hotrodos kultúrát, és akkor ezt valahogy egy kicsit így átgyúrták, belerakták még a frusztrációjukat, meg a dühöt, meg a lázadást, meg a mindent, ami ugye a háború után bennük maradt, és akkor úgy voltak vele, hogy ők itt most rendet bontanak. És innen indult el gyakorlatilag a Bosozoku. A 80-as évekre, 70-es, 80-as évekre 100 000 Bosozoku bandát, tehát nem főt, hanem 100 000 Bosozoku bandát különböztettek meg. Ez volt a csúcsa gyakorlatilag a motoros Bosozokunak. És hogy miért is kezdtem a motoros oldaláról, mert igazából ez a nagyon durván kinőtte magát sztori, ez vezetett oda, hogy el kellett vonatkoztatni már egy kicsit a motoroktól, mert már nem hagyták őket élni. Nyilván erről a motorosok is tettek, tehát amikor végigvonul 100 000 motoros banda Japán egyik feléből a másikba, közben rendőrökkel cseszekednek, meg direkt körforgóznak a kereszteződésbe, tehát azért bennük volt az, hogy hangosak legyenek, idegesítsenek másokat, és igenis ott lássa, érezze mindenki azt, hogy ők mennyire frusztráltak, de ez nyilván a végét is jelentette ennek a Bosozoku motoros kultúrának, és egy kicsit kialakult egy olyan irányzat, hogy akkor átültek autókba. És igazából nyilván ez nem azt jelenti, hogy az 50-60-as években nem volt olyan, aki Bosozoku autót épített, de úgymond a megszámlálható aranykorát azt a 70-es, 80-as évekre teszik, és ugye nyilván ennek a kornak megvolt az adott új autó palettája, amiből azért tudtak csemegézni a Bosozoku építők. Ilyen volt például a Nissan Gloria, Laurel, ugye a Mark II, ez egy késői modell egyébként így az aranykorhoz képest, majd mindjárt kitérek erre is, de ugye ennek a korábbi generációja, ugye Cressida, a Mark II, tehát nagyjából így Skyline-ból például a C2 110-es, tehát hogy megvoltak ezek az autók, és hasonló szellemet próbáltak átvinni itt is, mint a motoros vonalba, hogy megfogtak egy gyári autót, és eltúlozva, elképesztő módon elkezdték megépíteni. Amit itt magunk előtt látunk jelenleg, ugye ez a Kaido Racer, a Kaido Racer az kifejezetten az autós vonulata a Bosozokunak, de hogy ez ennek egy ékes példája, egyébként még egy kicsit szofisztikált is, ahhoz képest, amit az autópályán láttunk vonulni. De amire az éjszakai vágóképeket most beteszi a Viktor, így van. Amelyiknek az elején rajta volt a hókotró. Igen, a cápaorr. Az egy picit azért még agresszív. Az durva volt, igen. De ezen az autón is egyébként nagyon jó felfedezhetőek azok az elemek. Valamelyik része nyilván nincs annyira eltúlozva, érthető okok miatt azért most már nagyon finoman kezelik ezt a Bosozoku kultúrát. Azért azt ne felejtsd, a jacuzzis adásban ezt elmondjuk. De azt azért mondd el nyugodtan most is, hogy van egy gyönyörű szép emlék erről, meg mind a mai napig él ez a kultúra, de azért 2013 óta itt komoly szabályozás van. Így van. Tehát 2013 óta konkrétan ezeket a Bosozoku motoros bandákat, meg ezeket az építőket, akik benne vannak ebbe, azokat itt telibe
egy lapon kezelik a jacuzzikkal, és hát ez annyira nem tett jót a közösségnek, valljuk be. Tavaly amúgy ezt szerintem sokkal durvábban éreztük, hogy így minden Bosozoku eltűnt az utakról, eldugva találtunk meg egy-két dolgot. És hát idén többel találkozunk. Idén többel találkoztunk, igen. Lehet, hogy volt ezzel kapcsolatban valami irányelv módosítás, vagy talán elkülönítették ugye azokat, akik tényleg csak az autót építik meg ilyenre, meg azokat, akik ebben masszívan benne voltak, mert azért itt, és jelen autó is ezzel fog példálozni, azért itt történt egy generációváltás a Bosozoku kultúrában, és lehet, hogy most már azért van erre más út is, hogy tényleg ne ugyanarra alapja kerüljenek már azok, akik tényleg csak autót építenek, azzal, aki egyébként meg csúnya dolgokat is csinál, éles karddal. Szóval, Viktor, gyere, fussuk át az autót szerintem előről hátrafele, aztán majd technikai adatokat is mondasz, csak mutogassunk meg olyan részleteket, ami alapvetően ezt a stílust jellemzi. Így van. Hát például az, hogy a lesötétített lámpák, meg ugye a nagyméretű első lökhárító, ami egyébként tud lenni ilyen hatalmas, tényleg ilyen... Ez a nagyméretű lökhárító között egy kisméretű lökhárító. Igen, ez egy nagyon kultúrált. Igen. Eltúlzott különböző kiegészítők, ja hát meg igen. a Kaido része, tehát kifejezetten a kivezetett olajhűtő. Egyébként, bocsánat a kitérésért, de van egy kifejezetten olyan irányzata is a Bosozokunak, ami ez a Group 5, meg de gyorsan akartam mondani, meg a szuper sziluett autóknak a kiparalizálása. Ott ugye a kasznik nagyon megegyeznek sziluettre ezekkel a versenyautókkal, de ezek a versenykiegészítők, mint például az olajhűtőt kihelyezik az elejére, ezek ilyen extra módon el vannak rajta túlozva. De ugyanezek az elemek megjelennek a Kaido Racer irányzatnál is. Ugye a szuper sziluett versenyautók, amiből tavaly mutattunk be a Nissan Heritage-be, azoknak az volt a lényege, hogy az ajtónak meg kellett maradni a szériának, és minden más szabály nélkül teljesen lehetőségként nyitott volt. Ez volt a szuper sziluett annó. Komoly szabadkéz. Igen. Mesélj a motorháztetőn található extrémen kinőtt ilyen nem tudom mikről. Hát ugye a gyári motorháztető az így ez a szint. Ez már nyilván egy plusz dolog, illetve ez a kettő kis légterelő, úgymond cápa uszony, vagy haluszonynak is nevezik, attól függ, hogy fordítod le japánról. Ezek nyilván jellemzőek a Bosozokura. Egyébként ez még ahhoz képest, amit látunk, még ez sem egy nagyon durván eltúlzott része, mert hát azért ebből van olyan építés, ami így idáig fölér, és így végig megy telibe a tetővel, meg a szárnyal. De azért a nézőknek mondjuk, hogy haszna az nincsen. Ja, a haszna az semmi. Ennyi, ez volt a lényeg. Igen. Azt hozzá kell tenni, hogy ezek az autók egyáltalán nem a gyorsaságról szólnak, ezek a polgárpukkasztásról, a hangosságról, meg a lázadásról, hogy lassan, lázadóan, durrogtatva, puffogtatva végigmegyek az autópályán, ez erről szól, tehát ezek sose lesznek ilyen brutál versenygépek, és nem is céljuk azoknak lenni. Meséljünk egy kicsit a felniről, mert hogy azt mondtad, hogy a teli felni az nem feltétlenül elvárás, viszont az, hogy ilyen kisméretű legyen, az meg az. Igen, ez úgynevezett deep dish felni, mély tál felni, érted? Aha. Ezek jellemzőek az összes Bosozokura, nagyjából az összesen ilyet találni. Az, hogy a közepe az teli legyen, az nyilván nem elvárása ennek az irányzatnak, de egyébként ezen rohadt jól néz ki, azért azt hozzá kell tenni. Az arany És hát extrém kicsi a kerék is. Az arany kiegészítő, arról is már beszélgettünk korábbi adásokban, hogy az is egy elvárás. Van Igen. olyan, amin több van, ezen szerintem nagyon kis kultúrát Igen. Ez egy nagyon kultúrált autó egyébként Bosozokuhoz képest. Hát ez is mutatja, hogy lehet, hogy lesz egy ilyen Neo Bosozoku, mint a lowriderekből. Aha. Hátrafele haladva természetesen egy hatalmas méretű ilyen kád-szerű hátsó szárny, nagyobb hátsó lökhárító, valamilyen nagyon komoly tévétársaságtól megnyert ilyen antenna csomagtartón, ez is ilyen, majdnem, hogy elvárt szerintem. Igen, hát ezt valami Cadillacről lelopták. Igen. És hát amit nem lehet kihagyni, az elképesztő méretű, formájú és nyilván hangú kipufogó rendszerek. Igen, én 185 centi vagyok. Igen. Tehát, ha egy parkolóházba bemész, akkor a kipufogód magasságát kell számolni, nehogy letépje a tábla. Extrém. Az, hogy mennyire handmade-ek ezek a kocsik, az is mutatja, hogy ez a fajta csíkozása a lámpának is egy nagyon gyakori design, de hogy ez sima duct tape. Igen, ez kézzel van ráhúzva. Fater meg a gyerek kézzel csumázta rá. Igen, nagyon kemény. Nagyon. Na és hát akkor a lényeg, az pedig a beltér, ahol amit találtál a nagyszülőknek a szekrényébe, az minden jó. Úgy indul, hogy csillár nélkül meg ne jelenjél. Tehát a csillár az alap. Igen, az de nagyon kell. nem
a sofőr az nem csilláririgy, Nem. mert hátulra is tett. Igen, és az a kemény, hogy ezek a csillárok világítanak, tehát hogy az kell, hogy világítson. Dobókocka, mindenféle plüss belső, és hát szerintem megkérhetnéd a srácot, hogy beleülhessél, mert látni akarom a fejedet, hogy megfogod azt a kormányt, öcsém, mert az siralom. Középen egyébként a Can I sit inside? még a 0660-as mobiltelefon, tehát ez még rádiótelefon, szerintem ezzel Jó nagyjából ágyást kaptam, tehát nem lesz levágva a... nem lesz levágva a herét, hogy beülsz? Igen, apuka Majd az által. üléspozíciót is mutasd meg, mert ez a japánoknál most már nagyon gyakran látjuk, hogy ők fetrengenek, érted? Ez a cucu! Jól nézel ki. Én így szoktam aludni. Á, kurva nagy. Milyen érzés ezt a kormányt fogni? Mint PlayStation 2-nél. Tehát én látom magam előtt, hogy gyerekkoromban volt az a a játék. kis autó. Emlékszel? Lehet, hogy ti már te túl fiatalok vagytok. Magad elé tudtad rakni, ilyen picike kormánya volt, egy váltó, és egy nagyon gyenge ilyen szakadék filmen, és csak kerülgetett. Azt érzem. Igen, hát igen. Vagy amikor ráültem erre a kicsi lábahajtós szürke Igen. kis autóra, annak volt Igen. ekkora kormánya. Egy ócska Moszkvicsba. Igen. Viszonylag igényesen megvan oldva a váltókar is, jobb hiány, Igen. ilyen IFA kormányosba, és tényleg, tehát, hogy minden Hát de benne. megvan az aranyszabály, tehát egy arasz kormánytól. Extra kicsi kormány, extra hosszú váltó. Kompenzálni kell valahol. Óriási, imádom. Igen. Imádom. Rádiótelefon, hívjál már föl valakit ebből a múltból. Márti McFly, Morpheus. csörgesd már meg, Igen. vagy Orpheus. És hát, Operátor vigyék ki innen. és hogy plüss minden mennyiségben és mindenhol. Nagyon, de... Tehát az igazság, hogy a kezemet Mekkora a azt flash? ki tudom tenni a hátsó Ja, ablakon. úgy lógatta a kezét, amikor fártoltunk vele. Nagyon király. És akkor ezek a kis cuki kiegészítők, mint hogy a biztonsági övnek a puhítója az egy malacka. Igen. Vagy, bocsánat, Hát micimackó. puhító. Igen, micimackó. A hátsó kapaszkodó pedig Hello Kitty. Hello Kitty. Zseniális. Zseniális. Imádom. És egyébként beszélgessünk egy kicsit arról, Soma, mielőtt még technikaizunk, hogy Hogy ez milyen autó? Mert azt amúgy nem mondtam el. Igen. Beszéljünk az autóról, és aztán majd a srácról, mert nekem a srác története A sztori, is nagyon igen. húz. Mesélj akkor az autóról, mit kell róla? Szóval ez egy 6. generációs Mark 2-es Toyota. Ezt más piacokon egyébként Cressidának is hívják, sőt, és ne kérdezz, hogy miért, valahol Japánban is Cressidának hívják. Tehát érthetetlen, mindegy, ez ugyanaz a bódé. Ebbe gyárilag egyébként egy 1G GTE motor van, ez egy 2 literes sorhat turbó, viszont ugye azt hozzáteszem, hogy ez 88-tól volt gyártva, és amúgy ezért mondtam azt, hogy ez már egy késői Bosch Suzuki, mert amúgy a korábbi generáció az elterjedtebb. Viszont ebbe ez a turbomotor, ez még ki van cserélve a rákövetkezendő generációban lévő 1JZ GTE-vel, és ez majd választad arra egyébként, hogy ez egyébként nem egy annyira extrém hangos Bosch Suzuki, hiába van kájhacsú alatta, zero dobbal, azért a Twin Turbo az lefolytja a sztorit. És ez külön érdekesség, legalábbis számomra, hogy valaki egy turbós motorból csinált Bosch Suzuki autót, aminek ugye az a lényege, hogy dirdur csicsat, zenéljen a kipufogó, és tehát teljesítmény legyen a lényeg, ez egy ilyen érdekes mix számomra. Ha már a valaki csináltról beszéltél, akkor azt is mondjuk el, hogy nyilván vannak Bosch Suzuki építők, de nagyon sokan azért ezeket otthon farigcsálják saját maguknak. Igen. És ha jól tudom, a srác, esküszöm neked, egy fagyit nem bíznék rá, olyan fiatalnak tűnik. Igen. De tudjuk, hogy 19 éves. Vagy valamikor 20 lesz, még január előtt. Igen, idén lesz 20. Egyébként iszonyat büszke volt rá, hogy minket érdekel a kocsia, de te beszélgettél vele, és tudjuk a történetet, hogy ez hogy indul. Igen, ugye a sztori az, és azt már nyilván elmondtam, hogy azért az Origi Bosch Suzuki generáció, annak azért volt vaj a füle mögött nagyon rendesen. És megkérdeztem a srácot, hogy mondom, van valami kötődése, vagy hogy miért választotta ezt. Mondta, hogy igen, hát régóta tetszik neki ez a kultúra, mert az édesapja ilyen autókat épített régen. Nem jó van. És hát akkor, hogy miért lett ilyen? És akkor mondta, hogy van Japánban egy ilyen ünnep, hogy ugye a felnőtté válás ünnepe, ez minden január második hetén hétfőn, azt hiszem, vagy az a lényeg, hogy második hetén van. És ezen az ünnepen az előző évben a 20. életévüket betöltött fiatalokat ünneplik. Ez a felnőtté válás ünnepe, ez tartalmaz magába a vacsorát, afterpartit, családi mindenfélét, és egyébként egy nagyon népszerű dolog, és erre az ünnepre építették közösen a faterjával. Tehát, hogy azért, és ezt beszéltük is, hogy azért ez milyen üzenet, hogy tessék fiam, most már felnőtt vagy, vidd tovább a család érdeket, és itt egy le volt írva, hogy ez annyira fontos ünnep, hogy az önkormányzat beszáll meg mindenkinek, aki betölti, így van. segít meg mindent. Felnőtté válás, le volt írva, hogy felelősség teljesen, stb.
Nesze fiam, itt egy bosszozok úr, örülök, hogy felnőttél váltál. Igen, igen. Tessék, építsünk egy olyat, amit régen egyenlőséget tettek a jakuzák közé, nem baj. Óriási. Jó felnőtt életet. Imádom. Soha, Nagyon ez zseni. egy nagyon régi vágyunk volt, Nagyon. szerintem mindhármunknak, mert Viktor is a fártolós vágóképek alatt a csávó nem lehetett megmaradni mellett a kocsiban, mert újjongott. Szerintem ez mindhármunknak egy óriási lépcsőfok, hogy ilyet élesben láttunk, megnézhettük. De szerintem ezzel a kultúrát nemhogy nem veséztük ki, hanem csak megkapargattuk a felületét. Igen. Ezzel a videóval konkrétan csak rákerestünk a Wikipédián erre az egészre. Igen. De amúgy érdekes, mert szerintem a bosszozókú kultúra szeretetnek egy ilyen 3 fázisa van. Az első fázis, amikor látsz egy darab posztot, és azt mondod, hogy hát mi ez a szar, ez gusztustalan, borzasztó, hogy lehet ilyet autóval tenni. A második az, amikor látsz egy posztot, ami mondjuk hang is van, és elkezd tetszeni, hogy fasz a hangja van, akkor már elkezdesz gondolkodni azon, hogy megőrültem. Na mindegy, ezt így beteszed a fiókba, és jön a harmadik fázis, amikor kijössz ide, és elgurul melletted az autópályán egy ilyen csoda, mint nekünk a Soarer, és mint egy őrült, elmebeteg, autista kisgyerek visítasz a kocsiba, amikor megy az alagútba, és és ezt nyomja, és te meg ülsz hátul, és így mi van? Mi van? Hihetetlen. Úgyhogy... És én mind a 3 fázison végigmentem, úgyhogy biztosan állíthatom, hogy... De nekünk most már elkezdett ez szerelem lenni, Így van. függetlenül attól, hogy Iszonyat ez is, király. ugyanúgy, mint a Iszonyat Lowrider, király. iszonyat messze van tőlünk, de olyan szerelemmel vagyunk. Nagyon és, jó. és most azt nézem még, hogy a tetején, a biztonság kedvéért mind a két oldalon van rajta antenna, bejön rajta Cseh 2 állítólag. Úgyhogy Meg a NatGeo. hihetetlen tényleg, hogy mit összepakolnak bele, és hogy mennyire látványos az egész. Úgyhogy én kurva szerencsésnek tartom magunkat. Én is. És nagyon hálás vagyok az infókért. Nektek is, hogy itt voltatok és megnéztétek a mai kis körünket. Mindenki keressen rá a bosszozók ura. Igen, egyébként ezek a hangok, a motorok, ott a Viktor bele tud majd talán forgatni, a motorok ilyenkor összegyűlnek egy 40-en, lehet, hogy most még a Somát oda küldetem gyorsan a műsor végére a sarokba, hogy gyorsan lássatok egy-két motort. Igen. Én elbúcsúzom, Soma meg majd lezárja a műsort ott, de nézzétek meg a motorokat. Tavaly is volt már egy érintkezésünk ezzel a bosszozókú kultúrával. Akkor elmentünk egy olyan helyre, ahol ezeket az autókat építik félig, mert amúgy nem ott lett megcsinálva az egész művelet, hanem csak ott volt valamelyik, aztán a karosszériás részét csinálták ott. És hát szomorúságunkra ott ugye nem láttunk csak egy Sakotán irányzatú bosszozókú autót a főgórénak, meg viszont volt ott 2 motor. És ugye hát mi úgy mentünk oda, hogy jaj, hát milyen aranyos tuning irányzat, és hogy hangosak, és hogy mennyire király, hogy így hogy lázadnak, meg minden. Aha, és akkor így oda mentünk, akkor már nyilván ugye megvolt az utánajárás részünkről, hogy nem is megyek közelebb, mert levágják a micsodámat. Szóval nyilván megvolt az utánajárás részünkről, hogy mi is ez a kultúra, de hát úgy voltunk vele, hogy hát ez már biztosan csak egy kedves kis építési irányzat. Aha. Hát amikor így oda mentünk, akkor így amúgy tapintani lehetett a levegőbe. Tehát az, hogy a csávó, volt ott 2 motoros csávó, a maszkját nem vette le az egész videó alatt. Mondta, hogy a sluszkulcs csomója nem lehet rajta a videón, érted? Nemhogy a rendszáma, a sluszkulcs csomója se. Voltak dolgok, amire inkább nem mertünk rákérdezni, de ott úgy éreztük, hogy hát igen, az, amit írnak, hogy egyenlőségére tettek a jacuzzik meg ezek közé, a motoros bandák közé, meg hogy ezek végezték ugye a piszkos munkát sokszor a szervezett bűnszervezeteknek, az abba lehet némi igazság, és valami olyan dologba csöppentünk, ahonnan szeretnénk minél hamarabb kijönni, miután megvan egy rendes videó belőle. Úgyhogy, és most mögöttem is, hát nem is tudom hány motor lehet itt. Szerintem alsó hangon most már van egy 40,
Nyilván itt ugye látjuk azt, hogy extrém magas faridom, extrém színek, minden króm, a fejidom is nagyon el van túlozva, ugye ott a plexi, tehát egy ilyen értelmezhetetlenül lehajtott, áthajtott plexi, ez amúgy ez a hálós, mint hogyha egy ilyen pofamaszk lenne gyakorlatilag rajta, ez azért elég jelentős, vagy elég elterjedt motívum a motoros bosszúzókunak. Vannak egyébként közte nem motoros, vagy nem bosszúzókú irányzatú motorok is, szerintem elég jól meg lehet különböztetni, hogy az például egy gyári KTM RC390, Viktor egy kicsit gyere beljebb, mert eltapos minket egy Yaris. Ez viszont egy bosszúzókú. Extrém. Nagyon durva amúgy. És olyan hangja van az összesnek, nyilván ugye ki van herélve a kipufogó, mint például ez, és itt látjátok amúgy az öltözködési stílust is, rendes parasztpacsker cowboy style, leült, gumicsizma, bilibukó, napszemcsi, bő kabát, ennyi. Zseniális. YouTuber. YouTuber? Oké. Arigato. Kaptunk egy kis matricát. Bár nem tudom, mi az elképzelés, tehát, hogy én ezt hogy írom be YouTube-ra? Tehát nincs rajta egy QR kód, vagy egy Insta tag, csak a tévét, azt le tudom írni. Nagyon menők egyébként. Nem tudom, hogy amúgy ezt mennyire fogja átadni videón a hang, de van benne valami beteges őrjöngés, amiért nem tudsz nem rajongani, hogyha benzinvérű vagy. Tehát persze hangos, meg undorító, meg nem mindig van kedve a hangos dolgokhoz az embernek, nekem se, de ebben van valami, amitől így egyszerűen megőrülsz, és vigyorogsz, mint egy kiskölyök. Zseniális. Azt a kipufogót nézd. Ott is. Zero dob, hosszába végig van vágva a cső konkrétan. Suzuki GS400. Egyébként a GS platform, meg a Honda CB platform, ugye Suzuki GS-ből, Kawasaki Z1, Z2, ezek mind nagyon elterjedt motorok voltak ebben a kultúrában. Főleg amúgy ezek alkották a motoros bosszúzókút. Nagyon király itt lenni. Solid VFR a háttérbe. És ott is nézd meg azt a cowboy ülést, ahogy jön a csávó. Maszkba, bilibukó, bőgatya. Zseniális. Zseniális. Az a baj, hogy némelyik embernek így belenézel a szemébe, és így inkább is szeretnéd elfelejteni ezt a pillanatot. Nagyon komoly. Viktor, szerintem majd ide be fogod vágni azt, amikor ezek elvonulnak, hogy ott milyen hangorkán van. Lehet, hogy akkor a stage-át forgatjuk. Ja, Na mindegy, képzeljétek el, amikor ez mindegyik egyszer elindul. Nagyon komoly. Köszönöm, hogy velünk voltatok, BZ nevében is köszönöm, hogy velünk voltatok. Jövő héten találkozunk, kövessetek be Instán, TikTokon, Laptimingon, YouTube-on, Facebookon, mindenhol érdekes tartalmakkal szolgálunk, kis videókkal, hosszú videókkal, úgyhogy sziasztok! Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.